November legutolsó hetében járunk, közelednek lassan a tartósabb mínuszok, első komolyabb fagyok jelenleg, és esik az ónos eső. Kijöttem ellenőrizni a kertbe, hogy abéri fogadalmam, hogy a család asztalára 12 hónapon keresztül vegyszermentes, saját termésű biozöldséget, gyümölcsöt varázsolok, vajon tartható-e? Én Gradvolt Endre vagyok, ez itt a Napfénykotta, ebben az adásban pedig megnézzük, hogy novemberben mi az, ami még születelhető. Jelenleg 3 dolog van nálunk, az egyik nyilván nem olyan meglepő, ez a Datója Szilva, a másik, egy vaktesztet fogunk csinálni 8 különböző elültetett retekkel, már amelyik megtermett, és a harmadik személyes kedvencem és egyben büszkeségem, hogy nálunk ilyenkor november végén is még terem az április elején ültetett San Andreas szamóca, vagy ahogy többen ismerik, a folyton termő eper. Datója Szilvánk idén először terem, pompásan néz ki ez a fa, körülbelül 2 tucat gyümölccsel, olyan, mint hogyha már a karácsonyra készülnénk. Nagy előnye ennek a gyümölcsfának, hogy nem nagyon vannak kártevő jelenleg Magyarországon ebben a környezetben. A tavaszi fagyveszély nem fenyegeti, hiszen ilyenkor élik be. Egyébként 1-2 fokos mínusz, hogyha rövidebb ideig van, még elvisel, de ilyenkor már le kell szedni, különben megkásásodik a belseje. Ideális állapotban már nem fényes, hanem mattahéja, narancssárga, és egy icipicit ruganyos, rugalmas a tetteje, tehát be tudom kézzel nyomni. Ha ebben az állapotában szedjük le, akkor be lehet tenni a garázsba, vagy bármilyen tetszőleges hűvös helyre, ahol 10-15 fok van, és 1-2 hónap alatt utóérik, ilyenkor már fölhalmozódik benne annyi cukortartalom, hogy a savasságát el fogja veszíteni. És egyébként lehet gyorsítani az érési folyamatot azzal, hogy banánnal vagy almával összezárva betesszük egy zacskóba. Ilyenkor ugyanis az etilén képződés kitűnően fölgyorsítja az érési folyamatot. Ezt az avokádóval is szoktuk csinálni, bár avokádót még nem termesztünk itthon. Na, ezeket most gyorsan lekapom, bár eléggé cudarrá kezd már válni az idő. Ez már majdnem hú. Ezt a fajta érettséget technikai érettségnek hívják. Nagyon fontos, hogy ilyenkor is nagyon nehezen jön még le a kocsányról, úgyhogy érdemes vágni, hogy ne sérüljön se a gyümölcs, se a fa. És kész. Megszámoljuk majd pontosan, hogy mennyi lett, tehát olyan 2 tucat. Gyorsan lekapom még a San Andreas szamócákat, mielőtt teljesen ideér Mordor. Láthatjátok, hogy egyrészt ez az eper még virágzik, bár ezeket leszoktam csippenteni, hogyha van még bármi esélye annak, hogy beérlelje a termését, akkor ne vonja az energiát az, hogy virágzik is közben. És mondhatnátok, hogy ez nem egy olyan nagy sikertörténet, de ha egy picit odébb jövünk, akkor láthatjátok, hogy teljes szemek is beértek már. Pár napja meg 21 fok volt Pécsen például, szóval a fene se tudja. Fönt hagyom őket, mert ez is a kísérletnek a része. Hát ez így 6 szem lett összesen, de az tökéletes arra, hogy a nyári ízét és egy kis mosolyt csajjon az arcunkra. Nyilván egy csomó tényező áll mögött, hogy november végén még szamócát tudunk születelni. Ebben benne van a klímaváltozás, benne van a szerencse, benne van az, hogy déli oldalon vagyunk, benne van az álhatatosság, benne van a jó talajkultúra, sok minden. De a lényeg, hogy számomra ez akkor is egyfajta varázslat, hogy ez nem csak nevében folyton termő eper, hanem az április elejé ültetés óta, mondjuk június elején leszettük az első szemet, és itt november végén még mindig tudunk, az tényleg varázslat. És hogy miért éri meg ezt a sok energiát beletenni? Azért az arckifejezésért, amit a kislányom meg a feleségemmel láttak, amikor beállítok a kertből novemberben saját eperrel, aminek még íze is van szemben a bolti szamócákkal. Annyira jó. Annyira finom. Mitől ilyen finom? Na persze, nem mind az enyém. Mitől az a finom? Eper. Itt közben, ha már föltűnt a háttérben, akkor megmutatom a bazsalikomokat. Nem tudom, emlékeztek-e rá, amikor gyökeresztettem őket, hogy mekkorák voltak. Hát ezek november végére ilyen derék fás szárú legényekké bokrosodtak. A retkek annyira picik, hogy nem is látom a sötétben, hogy vannak egyáltalán, úgyhogy a további részét a videónak holnap veszem fel. Na, egy újabb nap a Floszton paradicsomban. Nézzük, hogy van-e bármilyen értékelhető mennyiségű és minőségű retek. Az biztos, hogy a Cherry Bellből van néhány túlélő. Félix. Óriás vajretek. Jó, itt van egy 4-esünk, ami vetőmag szalagról ment igazándiból. A Fáraó az egyetlen túlélőnk.
büszkén jelenthetem ki, hogy rossz indulattal 2,5, jó indulattal 3 fajta retek típus is túlélte ezt az időjárást. November utolsó hetében vagyunk, mondom még egyszer, egészen konkrétan november 23-a van ma, és az előbb esett a hó. Nézzük, kik a nagy túlélők. A dobogó legfelső fokára egyértelműen méret alapján a Cherry Bell állt föl, az ízt azt majd nyilván meglátjuk a vakteszten. Következik a Felix F1, a harmadik fokra pedig a piramisok méretét is meghazudtoló Pharaoh állt föl. Futottak még Red Meat, Gloria F1, és a szintén beszélő nevű óriás vajretek. Köszi, te megkóstoltad őket? Nem, én nem szeretem a reket. Na nézzük. Nem. Ez jobb. Mindjárt mondom a... Csak mindegyiket meg akarom kóstolni. Még egy kicsit. Állagra mindegyik. 9-10. Állaguk nagyon jó. Ízre ez 8-as. Ez 7,5-es, a picike. És ez meg csípős. Tehát ez mondjuk 4. Mert az eleje finom, de aztán annyira csípősé válik, hogy akkor már nem érzem az ízét. Jó, tehát legjobban ízlett a... Középső. Ez a Felix, ami a tavalyi kedvencem Hát, is ez volt. a kedvencem, igen. Az ott a Cherry Bell nevezetű, ezt most próbáltuk először, az pedig a Pharaoh nevezetű, ami tavaly meg sem finom volt. termett. Hát, sok nem lett belőle, de az finom volt. Jó, te is mindjárt megnézheted, jó? Meg is kóstolhatod.